Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok, itt vagyunk, és mint látjátok, egy autó van a hátterünkben, de ez nem véletlenül. Kettő tér. De ez kettő tér, igen. Egyébként minden tekintetben. Meg fogunk próbálni egy olyan adást előállítani, hogy megnézzük, hogy ugyanabban az autóban mi van, hogyha elektromos hajtással megyünk, és mi van, hogyha a teljes hibrid mindent kihasználunk. Erre a fiúk hoztak egy ilyen új BMW X545E névre hallgató járművet, amiről valamelyikőtök mindjárt el fogja mondani, hogy pontosan mit is kell róla tudni. Hát és mégiscsak ő. mégiscsak ő. Csabi, mit kell tudni erről a terebélyes méretű és árujárműről? Nagyon szép, kék, metal. 45-e, ugye ez az egyik legújabb hibrid hajtáslánc a BMW-nél, az X5-höz meg a 7-eshez elérhető, egyébként a garázsban is teszteljük ezt a járművet, ha valaki még több infóra kíváncsi. Ami a lényege ennek, hogy ebbe a 40i-nek a 6 hengeres 3 literes benzines turbomotorja van, 340 lóerő, ugye, és az van kiegészítve egy 113 lóerős, 265 Nm leadására képes elektromos motorral. Így a rendszer összteljesítménye az 400 lóerő és 760 Nm, tehát elvileg 5,6 alatt gyorsul 100-ra az autó. Elég dinamikus, ha azt nézzük, hogy pont a akupak miatt, meg az elektromos hajtás miatt 2,5 tonnáról beszélgetünk. De én azt gondolom, hogy elektromos motorral is, legalábbis egy ilyen normális, átlagos városi viszonylatban teljesen jól el tud közlekedni az autó. Úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok, hogy csak elektromosan, majd ha az elektromos autókhoz hasonlítjuk, mondjuk nem egy Model 3-hoz vagy valami performance-hoz, hanem nyilván valami kis egyszerűbb verzióhoz, akkor mégis, hogy hova, mit fog tudni az autó. Engem nagyon érdekel majd saját magához mit fog tudni. Egyébként az emlékem, hogy említetted a súlyt, meg hogy az 5 másodperc körüli gyorsulás, hogy amikor X5-em volt itt és elrajtolt, hát attól majdnem hátra léptem el. Az durva. Mert hogy amikor az így elmozdul, ettől is valami hasonlót várok. János, mit gondolsz, fel tudja venni a full elektromos hajtás mód csak a versenyt a hibrid verzióval? Hát ugye az elektromosra biztos nem fogunk akkor átmenni, hiszen 113 Igen. De szerintem olyan szempontból lesz izgalmas, hogy egy normál autóhoz képest még lehet, hogy így is érdekes lesz 2,5 tonna ellenére az ideje. És hát a full hibrid, meg azért mégiscsak BMW, tehát full hibridben meg azért ez a teljesítmény, meg főleg a 760-as nyomaték, azért az eléggé húzós lesz, tehát hogy az meg ugye egy ilyen M50D nyomatéka, tehát hogy olyan szempontból lesz hát teljesítménye is ugye M50D pont 400 lóerő. Tehát hogy így az egy érdekes adat lesz, annyi, hogy tényleg ezek nehezebbek az akupak miatt, hogy most ez mennyit fog számítani, meg téli gumi van még rajta, mert ugye most rossz az idő, megnézzük. A kérdésem az, hogy egyébként egy ilyen szintű terhelés mellett a kétszer-két kört full elektromosan ki kell bírnia? Ki? Mennyit megy egyébként, ilyen 60-70 kilométert megy el? Annyit hétköznapi használat mellett simán elmegy. A katalógus adat még VLTP alapján is több, persze, de ilyen 60-70 kilométert minden erőködés nélkül elmegy egy töltéssel. Urak, játsszuk le, hogy ki kezdi a villanyozást. Villany. Megyek én. Ennyi. Hát akkor jó villanyt. Felkapcsolom az áramot. Megmelegíted, vagy nem kell? Tudod, húzd ki a hosszabbítóval. Nem kell egyből. De egyébként ahhoz képest, hogy ez egy ilyen környezetbarát gépjárműben ezekkel mindig van bajom, hogy ezt annak merjük nevezni, de hogy mennyire sportos a kinézete. Tehát, hogy így ránézel, nem az jut eszedbe, hogy na majd ezzel fogsz egyből beindult a benzin. Akartam mondani, hogy most azért a nézők lehet röhögnek, hogy te tényleg így lesz full elektromos, hogy megy a benzinmotor hozzá? Nem, mindjárt lekapcsolj. Vannak ilyen üzemmódok, például az egy nagyon jó üzemmód benne, hogy van egy olyan, hogy ha autópályán mész, akkor tudod spórolni, hogy ne használj az elektromos részt. Aha. Tehát, hogyha visszaérsz újra városba, akkor utána újra még tudjál. Ja, de hogy az autópályán benzinmotorral feltöltöd az igen, gyakorlatilag tudsz tölteni, és rá, igen, és akkor a városban ugyanúgy van elektromos hatótávod. Aha. Figyelj, nem jó, de... Majd a másik üzemmódba fogja... Majd az időeredményt megnézzük mi azt. De ott a kanyarokban egész jó, viszont... Jó mozog? Busz kb.
Ez figyelj, ott az egyenesben is úgy gurul. Halad. Tehát, hogy nem lesz itt akkora baj. Meg hát ugye ennek a sikán az nincs ott. Tehát gyakorlatilag. Annyira Az furcsa, vicces, hogy hangosabb a drón mindennél. Igen. Ezt akartam, annyira furcsa, hogy a drónt hallani, meg a gumi hangot. Az az őrült kigyorsítást, azt még nem érzem, de... Az első kör, vagyis akkor az egyetlen kör ideje 57-391. Ja, egy kört ment vele, tényleg. Nem baj. 57-391. Hát sokkal nem kell följebb mennem, mint a múlt héten, őszintén szólva. Na mi újság? Óriási versenyben vagy a Ford F-150 Shelby-vel, mert az 57-800, ez pedig 57-300 körül van. Van egy remek Golf 2-esünk 57-500-ban, és egy Daihatsu YRV 1.3 4-wheel drive 57-400, és MX-5-ös Mazdával mentetek vizes pályán Egát vele. És SUV tekintetében? SUV tekintetében kérlek szépen, hát azért Az 57 az rossz. az rossz, mert ugye ilyen 53, 53, 54 ilyenek vannak. Igen. Hát a egyenesbe ráfordulunk, és ott nem történik Ezt semmi. láttuk a kigyorsításon, Igen. hogy úgy onnan nem. A kanyar Nem. jó volt, meg úgy Igen. megérkeztél, meg csikorog a nagyon menő nagyon térigumi. stabil, meg minden, és ezekkel a 70-nel nagyon jól elfordulgat minden, de utána úgy Nem jön már ki. ott nem. Viszont a hosszú egyenesben meg láttunk tempót, meg azt mondtam, hogy a sikán nem volt útba. Tehát, hogy az Nem, hát ott fékezni csak úgy gondolatszinten. nem kell komolyan. Nem. János, nem. villanyozzál egyet. De jó lesz. Simán csak elektrik, semmit nem kapcsoltam ki. Ja. Jó, hát igen, tehát nyilván 113 lóerő gyekorakaszniba az nem a Ne világ, várjuk. de azért még ennek ellenére is azt gondolom, ez tisztességes idő. Figyelj, benzines XC90 Volvo, az 55-600. Tehát, hogy az nincs annyira távol. Nincs messze. Igen. Nekem megmondom őszintén, nagyon tetszik ez a hajtáslánc, mert egy jó motorral van párosítva a villanymotor, és nem is túl gyenge a villanymotor, tehát hogy szerintem ez egy abszolút élhető a hétköznapokban. És ekkora villanymotor mennyit segít fogyasztásban, mondjuk egy városi forgalomban, azt úgy néztétek, vagy tudod? Hogy mondjuk egy normál 4 literes benzineshez képest mennyivel Hát lehet 4 jobb? literes benzines nincs, de egy 40 i-hez képest úgy gondoltam, segít, mert hogyha nem használod azt a lehetőséget, hogy rátöltögessék kábelrel, csak úgymond hagyományos hibridként használod, akkor is 10 literrel el lehet járni, úgyhogy benzinből táplálod vissza az áramot, és városba csak elektromosan mész, és mondjuk így a autópályán, vagy pedig az országútra kihajtva hagyod, hogy visszatöltse saját magát motorról, akkor egy 10-es átlaggal el lehet járni, ami azért egyáltalán nem rossz. Aha. Egy ilyen menet teljesítményű autóval. Meg a 2,5 tonna. Meg igen. Tehát egy 40 i szerintem ennél egy picit többet fogyaszt benzinből. Aha. Úgyhogy hatékony. Arról nem beszélve, hogy városba tudsz vele tényleg emissziómentesen járni. És hát egyébként meg kábelről is vissza tudod tölteni. Egyébként, ha valaki veszi a fáradtságot és töltögeti kábelről, akkor meg akár nullával is eljárhat elvi síkon, attól függ persze milyen hosszú utakat megy, de az a 60-70 km valós hatótáv szerintem az városi viszonylatban az nagyon sok embernek elég egy napra. Igen. Mi nem vagyunk köztük, de nagyon sokan. Nem, de otthon beállsz a garázsba, ha ott van előkészítve a töltő, minden, most este nem egy nagy kunst rádugni, vagy az irodaházba, ha bedugod, napközben feltöltet, semmi fáradtságot nem jelent. A köridő 58-099. Az azt jelenti, hogy 7 tizeddel lassabb, mint a tied. Mert neked 57-391 volt. Tehát nem óriási a különbség, de te nyertél egyelőre villanya. Ez az illat, ami jön belőle, ez melyik részéből jöhet? Ezt előbb is próbáltuk megfejteni, mert kellően büdös. Hát nem a fékből, Nem. a váltóból se. És jelen helyzetben a motorolaj sem. És a motorolaj se, igen, ez egy jó kérdés. A villanymotor se izzad vélhetően. Jánosom, 58-0, ami azt jelenti, hogy 7 tizeddel kapták ki a villanykörön,
De a te köröd is nagyon rendben volt, és tényleg lendületes, amellett, hogy tudtunk másról beszélgetni, mert nem zavartál. Várjál, csak egy kört mentünk, és igen, nem baj. Majd most mentek izével, benzinnel 2 kört. Hát igen, főleg ezzel 2 kört menni. Igen, hallgatok. Hát nagy élmény. Nem az én világom továbbra se ez. Hát lehet, hogy a városban tök jó így araszolni és pihentető, de egy versenypályán, főleg egy ilyen nagy teljesítményű autóval lesz, hogy így beírsz az egyenesbe és nem történik semmi. Ez nagyon pihentető vele menni egyébként, nagyon komfortos. Úgyhogy most kapcsoljuk át, amit lehet, aztán úgy. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatunk az Xperion Kft. Nézzük meg kajakból. Akkor kapcsolj föl mindent, viszont akkor hibrid üzemmódban menjetek, ugye 2 kört, hogy meg tudjuk nézni az összidejét is majd a többihez képest, és gondolom folytatod te? Persze. Akkor hajrá! Hát így egy picit máshogy indul el. Igen, meg üvölt is. Anyám. Mozog is a hátulja, keményen a téligumi, igen. Ez azért... Így egy picit már más történet. Így már jobban halad az egyenesbe is. Már fékezni kell. Volt keresztbe csúszás. Igen? Új. Mi ez a sok új? Nem nézek föl. Milyen szélesről ment. Atya úristen. Hát is lendületes lett. Jézusom. Na most már visszatértem. Megnéztem egy X6M-et, ami volt nálunk. Hát azt biztos, hogy nem futja meg. Nem? De... Főleg, hogy a téli gumi az... Igen, meg hogy azért látszik, hogy ide-oda mászkál, meg azért az iszonyat nagy tömeg. Igen, ez a 2,5 tonna ez. Hát szerintem plusz egy 250 kilót visz. Aha. Na. 57 volt az elektromos kör? Igen. Na, akkor mindjárt kiderül. 40. Én is azt gondolom, hogy 48-49. Az első kör ideje 50-970, Ajajaj. az összidő pedig 1:36-7:33. 50-970. Igen. V60 hibriddel szinte ezredre azonos. Az baj a V60 hibridnek. Hát, de az egy kisebb teljesítményű valami. Kodiaq RS 51.0. Mondjuk az... Azért mondom. Ezek vannak mögötte. Azért láttuk, hogy volt kaland minden. Voltak szituációk. Oda kell figyelni. Ez a téli gumi hatása, vagy a súly? Is. Ugye kettő és együtt. igen, a téli gumi egy picit ilyen kenődős, nagyon kis lágy, és a súlyt is érezni. Tehát ha hirtelen rárakod az ívre, az eleje befordul, de a hátulja az még úgy menne. És akkor az tud vicces lenni. Ott az első sikánban olyan mozgolódós volt. Igen, ott úgy ráfordul, nagyon jó elfordul, csak a hátulja az még ment tovább. 50,970 az idő, ami 7000-del gyorsabb, mint egy V60 Volvo hibrid például. X6M volt nyári gumival, nyilván 48.1, tehát attól 2 másodpercre. Szerintem egyáltalán nem rossz, nyilván itt azért most a téli gumi az befolyásol bennünket az időjárás. Az egy kicsit befolyásol, de azért így hibridként az egy más kávéház, tehát azért
szerintem nagyon jól megy. Nyilván a plusz súly az érződik sajnos, főleg tényleg így az irányváltásoknál, de bődület teljesítménye van így viszont. Hát meg 1 kilométeren ugye 7 másodperccel gyorsabb, mint a villanyváltozattal. Így van, így van. Tehát így viszont, ha nem is sportautós, de azért egy elég komoly lendületes autózásra elegendő így a teljesítmény. Főleg, hogy az egész család is vele tud ekkora tempónál. Hát simán. János, nézzük meg, hogy milyen jó lesz. Vigyázz magadra, és a keresztbe csúszásokat próbáld meg elkerülni. Ez is elindul. Ahogy megmozdul, azért az bődület tényleg. Igen. És ugye ebből is lesz. És innen messziről is bődület, és emlékszem, hogy akkor még ott közel álltam az X5-nél, és az ilyen ijesztő volt, hogy tényleg kell lépni, hogy egy ilyen nagy súly, hogy tud elmozdulni. Ebből lesz nem sokára X5M Competition. Jézus. Borzalom. Azért az a zöld világban érdekes, hogy még mindig lehet ilyeneket gyártani. Hát igen, ahhoz persze a flottának nagyon jó kell teljesítenie, hogy egy ilyen modell beleférjen. Igen. Azért a nagyobb ívű kanyarokon hallatszik, hogy ott azért darálja le a gumit magára. Igen. Hát meg az a baj, hogy Jani eleve erőltetősebben megy. Igen, az nem sokat segít. Volt egy kis por. Igen? Igen, ott száll föl. Hoppá. De szerintem csak egy kereket érintett le. Megvan az új pápa, igen. Felszállt a füst. Igen, kíváncsi vagyok, hogy ez az erőltető stílus az ide befér-e. Na mi van? Ups! Valami hajtás problémája lett a modellnek, vagy nem tudom. És egyre büdösebb szegényként. Igen, ez nem tett neki jót ez a gumik legalább jobb bírták. Azok teljesen, és nincs lefordulva. Nincs. Első idő 51.409, az összidő 1.39, 2.49, de itt a célegyenesen már elvette. Megjött a rendőrség, ajjaj. Új! Elkaptak már megint bennünket. 51.4 az első kör, tehát ott 5 tizedet kaptál. A második kör elején megválasztottad az új pápát, mert ott a célegyenes utáni sikánban felszállt a füst, aztán utána itt a kigyorsításon pedig elvetted. Mit kell tudnunk a körödről? Nem kommentálnám, mert rosszba leszek a BMW-vel. Ajjaj! Szerintem ez egy fos ez a kocsi. Konkrétan össze-vissza működött nagyjából minden kanyarban, néha az órát tolta, néha ott úgy értette a segét, úgyis én nem is csináltam semmit, hogy alig tudtam bekanyarodni. Úgyhogy de ez a porosnál ott lettél bajban? Ott is volt, ott elkezdte tolni az órát, amit nem is értek, mert direkt még rá is rántottam. Utána meg elkezdett a következő úgy húzni a hátulja, hogy nem tudtam fogni. Aha. Tehát nem nyomtam se gáz, se féket, és csak megyünk. Nem lehet, ez a tériguminak a problémája? Hát szerintem a hajtása így összezavarodott, vagy nem tudom, de hogy így, tehát hogy kiszámíthatatlan, és szerintem veszélyes is. Tehát, hogyha ezt nem egy autóversenyzőnél csinálja, ez egy fejreállás konkrétan. Hát azt látszott nálam is, azért mondtam is, hogy azért kellett vele dolgozni. Igen, már hogy a sikánban neked is ilyen. Úgy, hogy számítottam rá, és az első kör után még úgy voltam vele, jó, mozog a háta, tök minden. És utána a második körön még eljutottam az egyenesig, ott minden volt. Aha. És akkor ezt most miért csinálja, vagy most akkor ez mitől függ? Utána ott működött megint, utána itt megint olyan furcsa volt, mondom, akkor jó, inkább ezt hanyagoljuk. Úgyhogy egy ilyen i8-ba éreztem, amikor nagyon rég volt nálunk a tesztautó, ugyanúgy térigumival, hogy ott is ugye elkezdtem így produkálni magamat, és egyszer csak elvette az első hajtás, és csak hátul volt. És ott is egyszer megforogtam egy i8-szal, ebbe is ezt éreztem, hogy egy ideig működött, és utána meg ilyen nagyjából kiszámíthatatlan, hogy mit fog csinálni a következő kanyarba, ami persze a normál emberek nem mennek határhelyzetbe vele kanyarokon keresztül. Náluk ez annyira nem derül ki. Tehát náluk ez nem derül ki, de így, hogy az ember így hajtja, hogy minden jobban kanyarodjon be, és így a kanyar elején meg közbe dől rá, hogy mit fog csinálni a kocsi, így egy kicsit olyan para. Elektromos verzióban csak Csabi körét tudjuk vizsgálni.
Az első kirívó adat rögtön az, hogy az X545E bizony nem éri el a 60-as tempót a rajt után, így nincs is erre vonatkozó gyorsulási adatunk. Az info, hogy az 50-et 5,8 másodperc alatt éri el az autó. A maximális sebességi adat sem acélos, látszólag többször is megakad az autó a gyorsulásban. A féktáv előtt Csabi 85,71 km/h-val ment. A rajtnál mért maximális gyorsulási értékünk nevetségesen alacsony, 0,33 G. Összehasonlításként a dízel A4-es Avant, de még a 30 lovas Daihatsu is ennek minimum a kétszeresét produkálta. Csabi a célt alig több mint 70 km/h-val lépi át. Benzines verzióban már mindkét pilóta mindkét köre megvan. Ebben a felállásban Csabi éri el előbb a 60-as tempót egészen pontosan 3,073 ezred másodperc alatt. Jani látszólag körülbelül 50 km/h után picit lassabban gyorsul. Az első kanyarokon egészen az egyenesig Csabi a gyorsabb, viszont az egyenesben a gyorsulásuk szinte teljesen egyforma, minimális tizedkülönbségek vannak csak. A sikán után Jani átveszi a vezetést és fél másodperc előnyre is szert tesz. A cél utáni kanyarban Csabi mutatkozik bátrabbnak, a maximális sebességi értékünket Csabi éri el 118,1 km/h-val. Ez a sportosabb SUV kategóriás autók között mindössze a Kodiaq RS-nél gyorsabb, és annál is csak 5 km/h-val. Srácok, akkor ezen a héten bebizonyítottuk, hogy inkább hibrid, mint villany, vagy legalábbis nekünk. Tartsatok velünk vagy inkább benzin, mi? Vagy inkább benzin. Tartsatok velünk a csatornán, YouTube-on, Facebookon is, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.